Olyan szép. Hami-hami. Egyéb még. De mindenképpen van. Majd az kiparasz. És ezek után ki eszi meg azt a tortát? Hát ez már az Andy babái. Andy apái. Oda néz, azt nézzük, Peti. Oda néz. Jó, van. Boldog születésnapot kis babái. Nem sokat vackol gyerekek a Így csipával. is van. Én azt vártam, mikor csap be a lecsóba, Akit tenyérrel tudta. egyet. Ja, ne, hogy finom. Finom? Fotót is kell ilyen